A mi segítségünk jöjjön az Istentől, aki teremtette az egeket és a földet. Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Foglaljunk helyet. Mindenkit szeretettel üdvözlök ezen a különleges istentiszteleti alkalmon, hiszen másodszor anyák napja. Azért mondom másodszor, mert a múlt héten is megünnepeltük az édesanyákat, az volt a hagyományos magyar anyák napja, ma viszont a gyerekekkel és a vasárnapi iskolával együtt ünnepeljük az anyák napját. Úgyhogy két része van ennek a mai ünneplésnek, az első része itt a templomban, és utána, rögtön a templom után kezdődik a gyerekműsor, és nagy tisztelettel kérlek benneteket, hogy nézzétek meg a gyerekeket. Gyertek el a gyerekműsorra, és utána az apukák addigra már elkészítik a finom ebédet, úgyhogy nagyon-nagyon szorgalmasan dolgoznak a konyhában, hogy levegyék ezt a terhet az anyukákról, úgyhogy ebédeljetek is velünk. Úgyhogy egy szép, teljes egész így ez a nap, úgyhogy hívogatlak titeket az Isten tisztelet után a Bocskai terembe, hogy ott folytassuk az anyák napi ünneplést. Itt viszont Isten tisztelet van még hozzá, egy szép énekkel kezdünk, és ennek az éneknek az a címe, és a kivetítőt kell nézni, rád tekint már hitem. Mi lehetne más, mint a keresztény házi rend anyák napja lévén. A keresztény házi rend írva található az Efézusiakhoz írott levélben, a 6. fejezetben az első verstől kezdve. Gyermekek, engedelmeskedjetek szüleiteknek az Úrban, mert ez a helyes. Tiszteld apádat és anyádat. Ez az első parancsolat, amelyhez ígéret fűződik. Mégpedig ez, hogy jó dolgod legyen, és hosszú életű légy a földön. Ti szülők pedig ne ingerejétek gyermekeiteket, hanem neveljétek az Úr tanítása szerint.
fegyelemmel és intéssel. A kegyelem Istenet egy áldottá az ő szent igéit, hogy az ő beszéde lakozzék bennünk gazdagon, hogy mi ő benne és ő általa sok gyümölcsöt teremjünk. Egy újabb szép ének következik, megint csak a kivetítőt nézzük, ki Istenének átad mindent. Testvérek, csendesedjünk el, üve maradva hajtsuk meg fejünket, és imádkozzunk. Mindenható Isten, téged áldunk és magasztalunk anyák napján, mindazért a szeretetért, melyet az édesanyák által adtál, és mindazokért az áldozatokért, melyeket az édesanyák vállaltak és vállalnak minden mai napig a gyermekeikért. Köszönjük, mennyei édesatyánk, hogy azt a közösséget, amelyet tisztelünk, amelyhez tartozunk, Anya Szent Egyháznak nevezted. Köszönjük, hogy ebben az Anya Szent Egyházban megtapasztalhatjuk mi is a veled való közösségnek szépségét és jóságát. Most anyák napján azt kérjük tőled, hogy kapcsolj össze bennünket imádságban és lélekben. Kapcsolj bele az imádságban azokat is, akik tőlünk távol vannak. Kapcsolj bele a könyörgésbe azokat is, akik az örökké valóságban a te szent színed előtt imádkoznak. Hogy valóban együtt lehessünk, és együtt nyerjünk meghallgattatást a te színed előtt. Mennyei édesatyánk, szólj igéddel és szent lelkeddel, taníts, formálj és alakíts minket, ott, hogy egyre inkább tudjunk hasonlítani arra, amit te szeretnél bennünk és rajtunk látni, a te arcodnak a hasonmását, képmását, ott, hogy szépségeddel találkozva, eltorzult arcunk megszépüljön, jóságodban megmerítkezve megteljünk mi is jósággal, és szentségeddel érintkezve
mi is megtisztuljunk, hogy új életet tudjunk élni veled, és azokkal, akiket te elhívtál, és akiket ránk bíztál. Ezt kérjük most tőled, a feltámadt és köztünk jelenlévő Jézus nevében. Amen. Testvérek, az ige előtt egy újabb szép ének, lelki próbáimban Jézus légy velem. A János evangéliumában van megírva. A János evangéliumának a 19. fejezetében, a 25-től a 27-ig terjedő versekben. Így szól Istennek igéje a 4. evangéliumból, a János evangéliumából a 19. fejezet 25., 26. és 26. verseiből. Ülve maradva hallgatjuk figyelmesen és alázatos lélekkel. Jézus keresztjénél ott állt anyja, és anyjának nővére Mária, Kleopás felesége, valamint a Magdalai Mária. Amikor Jézus meglátta, hogy ott áll anyja, és az a tanítvány, akit szeretett, így szólt az anyjához. Asszony, íme a te fiad. Azután így szólt a tanítványhoz, íme a te anyád. És ettől az órától fogva otthonába fogadta őt az a tanítvány. Sikerült a képváltás, sikerült. Azt ígértem nektek a húsvét utáni első vasárnapon, hogy végigvesszük az evangéliumokat, és megnézzük az egyes evangéliumok húsvéti történeteit. Mégpedig úgy, hogy azokra a történetekre összpontosítunk, amelyek egyediek, jellemzően csak az adott evangéliumban fordulnak elő. Hát ezt az ígéretet nem tudom betartani, mert jövő héten pünkösd, és már nincs időnk a húsvéti történetek feldolgozására. Ma a János evangéliumát olvastuk, és ez egy nagypénteki történet,
de szándékos az igeválasztás. Részben azért, mert ez a történet sajátosan jánosi, tehát egyetlen más evangéliumban sincs meg. Részben azért, mert anyák napja van, és Jézusnak az anyjáról, illetve Jézusról és a szeretett tanítványról szól. Nem véletlen a választás, a képválasztás, hiszen amit a kivetítőn láttuk, az talán a legismertebb és leghíresebb munkája Michelangelónak a Piéta. Vitatható, hogy ez a legismertebb, de nekem kétségtelenül ez a legkedvesebb. Nagyon fiatalon készíti ezt a munkát, 1498 és 1499 között. Ha bibliórán lennénk, akkor rögtön tenném is a kérdést, hogy melyik evangéliumból inspirálódott Michelangelo a Pietához. És meggyőződésem, hogy az lenne a válasz, hogy a János evangéliumából, a negyedik evangéliumból, amit felolvastam. És nem lenne helyes a válasz. Ugyanis a Piéta és a Piétának a jelenete nincs benne egyik evangéliumban sem. A középkori keresztény Európának a képzeletvilága szüli meg a Piétát, és a középkorban jelenik meg először ez az ábrázolás, ahogy Mária az ölében tartja a meghalt fiát. Nincs benne a Bibliában. Ennek ellenére nagyon biblikus a kép, és nagyon szép. Elsősorban a német területeken jelenik meg ez az ábrázolás, és onnan kerül át Olaszországba, és Michelangelo egy francia kardinális megbízására kezdi el a munkát, és alkotja meg talán a legszebb Szűz Mária és legszebb Jézus kőszobrot, hiszen ő elsősorban szobrász volt, ma nagyszerű festő volt, és csak a Sixtuszi kápolna mennyezetére kell gondolni, és mindjárt nem tudjuk eldönteni, hogy mi volt elsősorban szobrász-e vagy festő. De ő magát kőszobrásznak tartotta, és az volt az elmélete, hogy minden kődarabban ott fekszik valami, amit ki kell onnan szabadítani. Ott fekszik egy láthatatlan szobor. Neki csak annyit kell tenni, hogy kiszabadítsa onnan. És így a középkori templom festményekből, középkori legendákból, és a saját fantáziájából alkotja meg a legszebb Piéta-ábrázolást. Nyilván nem művészettörténetről lesz ma szó, de óvatlanul is úgy gondoltam, hogy meg kell ezt említeni. Hiszen benne van az anyaságnak a legszebb és talán legdöbbenetesebb vonása is. Ha nézitek a képet, és ez általában jellemző a Michelangelo munkáira, nagyon szerette a háromszög ábrázolást. Anélkül, hogy most belemennék a háromszög ábrázolás misztikájába, van neki. Csak jelzem nektek, hogy úgy nézzétek meg a szobornak az alakját. Bele lehet rajzolni egy háromszögbe. A háromszög az az Isten. Középkori misztikában. És ha ránéztek erre a képre, akkor azt látjátok, hogy Mária, az édesanyja, mint egy felfele emeli a halott Jézust, azaz Istennek áldozza. És ebben ott van az anyaságnak is a lényege. Minden gyermek egy áldozathozatal. Nyilván a Máriáé volt, és sok más édesanyjá is mellette a legnagyobb, hiszen a fiának az életét adja át
a halott Jézus felemeli és emeli az Isten felé, mint az ő áldozatát. De ott van benne a szimbolikában az, hogy az anyaság az a legnagyobb áldozat vállalása. Mert hogyha abban az áldott helyzetben van egy édesanya, hogy végig tudja kísérni a gyermekének az életét, és ő megy el hamarabb, és nem a gyermeke, akkor is el kell engedje. Egy idő után el kell engedni a gyermeket, hiszen új élet kezdődik, új sors, és vele együtt folytatódik az, aminek folytatódnia kell. Az isteni parancs szerint, hogy szaporodjatok, és sokasodjatok, és töltsétek be tölt színét. Ez tehát a piéta, és majd keressétek meg otthon, könnyen meg lehet találni az interneten, különböző minőségben és felbontásban. Nézzétek meg ennek a szobornak a döbbenetes szépségét. Szóval Mária, aki szüli Jézust, és aki Jézus életének az utolsó pillanataiban ott van a keresztnél, a János evangéliuma szerint. És ott a kereszten Jézus gondoskodik az anyjáról, azt mondja a szeretett tanítványnak, hogy imhol a te anyád, és azt mondja az anyjának, hogy imhol a te fiad. Olyan szép ez a jelenet, az egymásról való gondoskodásnak, törődésnek a jelenete. És talán ez az, ami a leginkább kezd kimúlni és eltűnni ebből a világból. Először is nagyon kevés gyermek van, akiről gondoskodni kellene. A nyugati kultúra, amelyik megteremti azt a műveltséget, amelyik képes megálmodni a Pietà szobrot. Hiszen ezt Michelangelo a közös európai kultúrából meríti. De az a kultúra, amelyik ilyen csodákra képes, most egy öngyilkos útra tévedt, és saját maga ellen fordult. És ennek az egyik legnyilvánvalóbb jele az, hogy nincsenek gyermekek, vagy egyre kevesebb a gyermek, és egyre kevesebb ezzel kapcsolatosan az édesanyja is. Anélkül, hogy bárkinek a lábujjára lépnék, bárkit megtűnésebben bántanék. Azt hiszem, hogy most már ki tudjuk mondani azt, hogy ez a saját pusztulásunkhoz fog vezetni. Hogy az az ideológia, amelyik áthatja a piéta örököseinek társadalmat és kultúráját, az életellenes. Hegedűs Loránd püspöknek volt egy csodálatos mondása, neki több volt, de az egyik különösen emlékezetes volt. Amikor a keresztény templomokban mondta, hogy ahhoz, hogy legyen akinek újjá születni és kereszténynek lenni, ahhoz meg kell először születni. És egyre kevesebben vagyunk. Valószínű, közös felelősségünk ez, férfiaké és nőkké, a nyugati kultúráé, hiszen engedtük magunkat megvezetni és idevezettetni. A felvilágosodás után elindul az a mozgalom, amit gyűjtőfogalommal feminizmusnak nevezünk, és aminek volt nagyon sok pozitív és szép hozadéka is. Hiszen ki az közülünk, aki nem szeretné azt, hogy a
lánya, nekem is lányom van, vagy a felesége, felszabadultan, boldogan tudjon élni. Ki az közülünk az, aki el szeretné nyomni a nőket, vagy az édesanyákat? Én hiszem azt, hogy épeszű ember ilyet nem akar. De a feminizmusnak a negyedik hulláma, amelyik a 2000-es évektől kezdve mostanáig dominálja az ideológiai harcot, az már önpusztító lett. Az már nő és anya és család ellenes, társadalom ellenes. Azzal már gond van. Ahhoz, hogy legyen, akit felnevelni, feláldozni, elengedni, ahhoz meg kell szülni. És így értek el, hogy férfi ember létemre mindig kellemetlenül érzem magam, amikor anyák napján kell beszélnem. Bennem végtelen tisztelet van az anyaság szent szolgálata iránt. Nem is tudom, hogy hogy tudják sokszor vállalni. Tehát ne vegyétek ezt kritikának. Amit elmondok, az a közös fájdalmunk és a közös aggodalmunk, hogy mi lesz velünk, és mi lesz azokkal a gyerekekkel, akiket mi hoztunk a világra. Ha elmagányosodnak, ha társtalanok lesznek, ha nem lesznek gyerekeik. Melyik anya az, amelyik azt szeretné, hogy a lánya ne szüljön? Melyik anya az, amelyik azt szeretné, hogy a fia ne nősüljön meg, és ne legyen családja, és ne legyen boldog, és ne legyen teljes élete? Talán helyesebb lett volna, ha azt mondom, hogy melyik egészséges gondolkodású ember az, amelyik ezt ne tartaná a legfontosabb kérdésnek, életre és halálra szóló kérdés. Persze sok minden van a világban, és változnak az értékek is, és ezt nekünk el kell fogadni. Én el is fogadom, és ahogy mondtam, nekem is lányom van, azt kívánom, hogy a legboldogabb legyen, azt kívánom, hogy szakmailag minden területen sikeres legyen, de mellette imádkozom azért, hogy legyen ő is életet adó, életet hozó. Ez nagyon-nagyon fontos. Ez talán mindennél fontosabb. A feminizmusnak a negyedik hulláma elhozza azt a gondolatot, hogy nincs különbség férfi és nő között. Nem értékben, hanem semmiben. Hiszen értékben valóban nincs. Egy nő legalább olyan értékes, szerintem elfogult vagyok anyák napján, lehet értékesebb is, mint egy habsi, mint egy férfi. De azt mondja, hogy semmiben sincs különbség, sem identitásban, sem szerepben, sem nemiségben, minden folyékony és minden képlékeny. A posztmodern gondolkodás, mely szétszed mindent darabjaira. És eljutottunk oda, hogy ezen gondolkodás és ezen szellemiség nevében talán sosem voltak még annyira boldogtalanok az emberek, sem nők, sem férfiak. Ha mindenkinek a feje pirossá válna az utcán, aki antidepresszánsokat szed, megdöbbennél rajta. Megdöbbennél rajta. Asszonyaink, lányaink kivívták maguknak a kizsákmányoláshoz való jogot, hogy dolgozzanak reggeltől estig, látástól Mikulásig. Ez egyik hozadéka a feminizmusnak. Dolgozzon a nő is pont annyit, mint egy férfi. Igen ám, de akkor mikor lesz ideje anyának lenni? És ezt a feszültséget nem tudják feloldani magukban, nem is lehet.
és válnak szorongókká, szomorúakká, depressziósakká. Megdöbbentő lelet, leírás arról a korról, és arról a korról hosszúval, amiben élünk. Mert ezek kóros, beteges átalakulásai a társadalomnak. És az az érdekes, hogy ezt nem is veszük észre. Szinte természetesnek tartjuk. Az az érdekes, hogy sem az iskolában, sem a családban, és ezt bűnbánattal ismerem. Ebben én is érintett vagyok. Nem törődtünk ezzel. Hagytuk, hogy az iskola, a társadalom nevelje fel gyermekeinket. És akkor csodálkozunk, hogy milyenek lettek. Nincs mit csodálkozni. Nézzetek meg egy filmet. Egy filmet, ami a 40-es, 50-es években készült, Hollywoodban, Amerikában. A jó filmeket készítettek ők egészen a 70-es évek közepéig, végéig, tényleg. Azokban a filmekben családokról van szó. Van apa, anya, gyerekek, mindenféle bonyodalmak, ami ezzel jár, nem egyszerű családban élni. És nem idealizálom a családot, az egy hatalmas küzdelem, de egy szent és nemes küzdelem. Szóval mindenhol a család, és valahol egy családfő, egy anya vagy az apa, a hős, aki feláldozza önmagát, miképpen a piéta szellemisége is mondja, a családjáért, vagy ha háborús film, akkor a hazáért, ó, mi szörnyűség. És utána nézzetek meg egy filmet, ami most készült a 2000-es években. Minden 40-50 éves hapsi nőtlen. Éppen készek egy új kapcsolatra. Minden gyönyörű, szép 30-40-50 évesig nő nincsen családja. Majd 60-70 évesen fog szülni a film szerint. Elhülyéskedjetek vele. Ez vicc. Vagy még viccnek is rossz. És azt gondoljátok, hogy ez nem befolyásolja a gyermekeinket. És nem befolyásol minket. Óriási tévedésben vagyunk. Bizony senki sem tudja megtenni azt, amit nekünk kell megtenni. És ezt a csodálatos kultúrát, amivel rendelkezünk, és ami megteremtette azt a kultúrát, ahol van egy piéta szobor, ahol van egy Michelangelo, ahol van egy Leonardo da Vinci, ahol van egy Raffaello, van egy Rubens, és mondhatnám tovább a neveket. Ez a kultúra el fog fogyni, ha nem ébredünk fel. Én nem tudom. Nagy kérdésem van azzal kapcsolatosan, hogy mennyi időnk van még hátra. Mennyi idő van ahhoz, hogy ezen tudjunk változtatni. Nem tudom. De változtatni kell. Bizony, mert ha nem, abból halál lesz. Szóval úgy ünnepeljük az anyaságot, hogy elismerjük, hogy ennél fontosabb dolog a világon most nincs. Tényleg nincs. És ezt el kell mondani, és ezt tudni kell. És ezt úgy kell elmondani, mint ahogy a 21. században szabad és el lehet mondani. Az anyaság nem kényszer, szabad döntés, de a legszentebb dolog. Hogy gyereket nevelni sokkal fontosabb, mint egy hatalmas üzleti vállalkozásnak az elnökének lenni. Nehezebb is, összetettebb is. Hogy a pasiknak, a férfiaknak végre eszükbe kell jutni az, hogy az a dolguk, hogy mindent megtegyenek a családjukért, és nem az, hogy eljátszódják, hogy tönkretegyék az életüket.
És el kell mondani azt is, anyák napján 2022-24-ben telik az idő. El kell mondani azt is, hogy a családon belüli erőszak, az egy erkölcsi lehetetlenség. Olvasom az újságot és látom az ausztrál politikában a különböző megnyilvánulásokat és hangokat. Családon belüli és a nők elleni erőszak. Elképzelhetetlen kellene legyen. Ez elő nem fordulhat. És úgy kell nevelnünk a gyermekeinket, hogy ez számukra egy olyan tabu legyen, amit el sem tudnak gondolni, el sem tudnak képzelni. Teljes szívvel mellette vagyok minden ilyennek, ami erről szól. És ha már ezt említettem, hadd mondjam el azt is, hogy minden áron meg kellene akadályozni azt, hogy a mi társadalmunkban azok vegyék át a hatalmat, akiknek más értékeik vannak. Burkoltam kell beszélnem, mert rám is vonatkozik a cenzúrának minden szépsége. Azt akarom, hogy 10 percig rajta legyen az interneten az ige hirdetés, akkor óvatosan kell fogalmaznom. De lehet, hogy rossz ez a keresztény, zsidó-keresztény kultúrán kinőtt társadalom, és sok hibája van. De jobb alternatívája, higgyétek el, hogy nincsen. A miénket kell megjavítani, és nem a másokét átvenni. A mi területünket, és gondoljatok úgy, ahogy akartok a területre, kell megőrizni, és nem másoknak átengedni, ha azt akarjuk, hogy megmaradjon az a kultúra, mely a miénk is, mely eljutott oda, hogy a 21. század elején ott van az élet és halál határmesdjéjén. Hogy vissza tudunk-e fordulni, optimista keresztény hittel, hiszem, hogy igen. És ha visszafordulunk, és visszatérünk az élet útjára, és lesz gyermek, és lesz anya, és az anya mellett lesz apa, akkor lesz jövendő is. És még egy záró mondat, ami kikívánkozik belőlem, mert nem lennék hűséges magamhoz, ha nem mondanám el. Nincsen semmi bajom, semmilyen kisebbséggel. Az ég egyadt a világon. Világ életemben kisebbségben voltam. Romániában, mint etnikai kisebbség, Ausztráliában, mint etnikai és vallási kisebbség. Van a kisebbségi létnek szépsége is, van a kisebbségi létnek nehézsége is. Ezeket ismerem és tudom. Nincsen problémám a szexuális kisebbségekkel. Lehet, hogy felháborítónak tartunk, de nincsen. Nincsen problémám a különböző gender ideológiák képviselőivel sem. Egészen addig, ameddig ők elfogadják azt, hogy ők kisebbségben vannak. Egészen addig, ameddig a normalitás az, ami szabja a normát, és a normában belefér a kisebbségnek az eltűrése. Haragszom és elítélek mindenkit, aki a kisebbségek ellen lázít vagy bántja őket. De legyen a normalitás. Az a, nem is hatalom, hanem az erő, nem is erő, hanem az a természetesség, ami megszabja az életnek a kereteit. És ez ellen is frontális harc van. Hogy oldjam egy picit ennek a nehéz tételnek a súlyát. Egy öreg presbiterre emlékszem, és tényleg zárom ezzel. Pál János bácsi mindig ott ült hátul, valahol ott, ahol Zsuzsi ül most, és mindig hallgatta az ige hirdetést, és amikor úgy látta, hogy valami olyasmit mondok, ami nagyon karcos, akkor mindig így lehajtotta a fejét. És akkor onnan vettem észre, hogy most kicsit akkor vissza kell vennem.
Na neki volt egy nagyon-nagyon szellemes mondása, egy figyelmeztető mondása, és vigyétek el magatokkal ezt a gondolatot. Ő azt mondta, hogy ha egy faluban a falu lakósainak 51%-a nem normális, abban a faluban az a normális, ami nem normális. És akkor ezt vetítsétek rá az ausztrál társadalomra. Ebben a társadalomban az abnormalitás, a különböző kisebbségi és radikális csoportok ideológiája kerül többségbe, akkor ebben a társadalomban az lesz a normális, ami nem normális. És onnantól kezdve nekünk végünk. Isten értesse a normális embereket, a szerető édesanyákat, a szerető gyermekeket. Akartam beszélni arról is, de már nincs időm, hogy mi a kötelességünk nekünk gyermekeknek, mint ahogy Jézus gondoskodik az anyjáról, hogy gondoskodjunk a szüleinkről. Ez egy másik ige hirdetés témája. Mára szerintem nem csak, hogy elég, hanem sok is belőle. Testvérek, válaszolunk az igére egy szép énekkel, és sajnálattal vele kell vennem ezt a nagyon szép képet a képernyőről. Úr lesz a Jézus mindenütt, ez az ének címe. Testvérek, egy énekkel kevesebb lesz ma, mert elkésünk a gyerekműsorról. Gyorsan hirdetek, jó? A legfontosabb hirdetésem az, hogy ne menjetek el. Tiszteljétek meg ezt a gyerekcsapatot azzal, hogy megnézitek ezt a kis műsort. És tiszteljétek meg azt a szorgos kis csapatot, aki a konyhában dolgozik, ebédeljetek velünk, jó? Tehát ez a legfontosabb hirdetésem, hogy maradjatok, és nézitek meg a gyerekek kis műsorát. Rövid lesz, aranyos lesz, kedves lesz, ebédeljetek, egészséges lesz, finom lesz, és jó lesz, úgyhogy ne siessetek, maradjatok velünk. Kedden lesz biblióra, csütörtökön lesz beszélgetés, ezek a legfontosabb hirdetéseim, és jó hír, remélem, hogy meg is valósul, talán egy pár héten belül még orgonistánk is lesz, úgyhogy azon dolgozom, és most éppen ezen a héten fogok valakivel találkozni, aki lehet, hogy elvállalja ezt a szent szolgálatot, nekem már nagyon hiányzik, hogy nem szólal meg ez a szép síporgona. Úgyhogy ezt csak jó hírnek mondtam, hogy örüljetek és imádkozzatok érte, hogy meglegyen. Jó? És persze tessék imádkozni a gyülekezetért, a közösségért, hogy a közösségnek megkerüljön az a lelki pásztor, aki jól és jobban tudja ennek a gyülekezetnek a sorsát gondozni. Imádkozunk, gyertek, álljunk fel, imádkozzunk, és utána énekeljük a nemzeti himnuszt.
Istenünk, édesatyánk, az édesanyádért imádkozunk most. És elsősorban a hála szavával megköszönjük neked őket, az ő szeretetüket, az ő jóságukat, az ő példamutatásukat. Mennyei édesatyánk, arra kérünk téged, hogy őrizd meg a családjainkat, a közösségeinket. Hadd, hogy ezekben a családokban, a mi családjainkban tudjunk odafigyelni egymásra, hogy szeressük egymást. Hogy tartsuk magunkat, nem hogy egyenlőnek, hanem tartsuk a másikat különnek önmagunknál. És így tudjunk szolgálni egymásnak is te néked. Mennyi édesatyánk, a társadalmunkért, a kultúránkért is imádkozunk. Fordíts vissza bennünket erről az önpusztító útról, attól, hogy meg tudjuk találni a helyes egyensúlyt. Az anyaság, a munka, a társadalomban betöltött szerepek között. Adj ehhez áldott édesapákat, és adj engedelmes, jól nevelt gyermekeket is. Mennyei édesatyánk, imádkozunk népünkért és nemzetünkért. Mi is fogyatkozunk, egyre kevesebben vagyunk, nem csak itt, odahaza a Kárpát-medencében is. Fordíts vissza bennünket, téríts meg bennünket, hogy újra az élet útján tudjunk járni. Mennyei édesatyánk, ne engedd, hogy világi hívságok, ideológiák, ki nem mondott érdekek irányítsanak bennünket. Azt kérjük, hogy te irányíts minket. Hiszen mi tudjuk a Szentírás szavaival, hogy ahol a te lelked, ott szabadság van. Add vissza nekünk a szabadságunkat, hogy szabadon tudjunk dönteni saját értékeink és érdekeink mellett. Mennyei édesatyánk, hogy ebben a szabadságban elfogadjuk azokat is, akik másképpen látják ezt a világot. De adj nekünk olyan hitet és olyan erőt, hogy meg tudjuk őrizni azt, ami fontos. Adj nekünk normalitást. És milyen furcsa, mennyei édesatyánk, hogy 2024-ben ezt kell kérnünk tőled. Add, hogy a józanész, a tisztesség és az élet győzedelmeskedjen a pusztulás és a halál erői felett. Ezt kérjük annak a Jézusnak a nevében, aki legyőzte a halált, aki feltámadt, és aki most is itt van köztünk. Ámen. Gyertek, mondjuk el együtt hangosan az Úr Jézus atyát. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. Állva maradva énekeljük a nemzet himnuszát.
mi Urunknak, az Úr Jézus Krisztusnak a kegyelme legyen és maradjon mindannyiatokkal. Amen. Szeretettel várunk a Bocskaiba, ott lesz virágosztás is az anyukáknak, úgyhogy gyertek a Bocskaiba, gyerekműsor és utána ebéd. Köszönöm szépen!